Párizs után most Bécsben is kitört a forradalom. Mi tévők legyünk. Én azt mondom, mi se habozzunk tovább. Foglaljuk össze a követeléseinket, és adjuk az emberek kezére. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés. Mindenekelőtt a sajtó szabadsága és a cenzúra eltörlése foglaltassék a pontok közé. Rabok voltunk mostanáig. A közös tervviselés is közéjük illeti. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Rendben, ezzel megvolnánk. A magam részéről egy forradalmi verssel is hozzájárulnék a nemzet ébredéséhez, amit fel is olvasok mostan. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Holnap sorra járjuk az egyetemeket, és teljes erővel megkezdjük a munkát. És ha megvagyunk, irányol Anderer és Hekkenaszt kinyomtatni a 12 pontot és a nemzeti dalt. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Másnap a megmozdulás elsöprő forradalomán nőtte ki magát. A fiatalok maguk mellé állították az egyetemistákat, majd a város lakosságát és a József napjulására érkező vidékiek tömegeit. Landerernél a cenzúra mellőzésével kinyomtatták a követeléseiket tartalmazó 12 pontot és Petőfi Sándor mozgósító versét, a nemzeti dalt. A délután folyamán a siker hatására csatlakozott Pest város vezetése, majd a megrettent és a Budára vonuló tömeg ellen a helyőrséget bevetni nem merő helytartó tanács. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép. Emberek, ez már tartatatlan. Vagy már 3 hónapja megfogalmaztuk a követeléseinket, és szinte semmi eredmény. Bár a fejség még nem hallgatnak össze szóra, úgy hiszem nem adhatunk valamit. Holnap tömeget szervezünk, és blokkáddal levesszük az egyetemet. Helyes. Helyes. És mi lesz a hallgatókat pontjával? Semmiképp sem szabad engednünk a nyomásnak, kiállunk az átfogó oktatási reform mellett. Úgy van. Rendben barátaim, akkor holnap élére állunk a diákoknak, és ha elegen összegyűltünk, újra felolvassuk a követeléseinket a 48-as téren. Még ma este intézek egy felhívást az interneten a siker érdekében. Akkor srácok, holnap forradalmat csinálunk? Minden erőnkkel!